Romhányi József, a róka és a holló. Téma és variációk. Róka és a holló. Megírta Ezópusz. Mindannyiunk előtt ismerős Ezópusz. Mégis elismétlem a témát pár szóval, majd megtoldom néhány variációval. A téma. Fencsücsült a holló a dúshásfa ágán, csőrében jó nagy sajt, fogyasztásra várván. Arra kószált búsan a ravaszdi róka, ki nem jutott sajthoz fagyos szentek óta. Hogy a fára nézett, elszállt komor kedve, felújjongva tört fel mohó gyomornedve, és szólt álnok bájjal. Tollad, ó, be ékes, hogy madár király légy régen esedékes, és a neved, holló, oly olvadó omló. Csak hangod nyikorog, mint egy rozsdás olló. A dicséret szép szó, ám de a bírálat már olyas valami, mit ki nem bír állat. Így hát a holló, hogy meggyőzze a dőrét, vad rikácsolással tátotta ki csőrét. A sajtja lehullott, erre várt a róka, ezúttal elnyerte tetszését a nóta. Első variáció. A róka szájában egy jó darab rokfort. Megette a felét, de már az is sok volt. Komoran ült ott fenn a holló a házsfán, s megakadt a szeme mesebeli társán. Nosza, ő is rögtön ravaszkodni kezdett, fondorkodott, tervelt, s az eredmény ez lett. Ha ez nem ismeri Ezópusz meséjét, megadta a sors a sajtszerzés esélyét. És már is megszólalt, cifra, ódon módon. Ó, rókám, ne hidd, hogy tán csak gúnyolódom. Királyi palástnál szebb vörhenyes bundád, le is nyúzzák rólad, mielőtt megunnád. Már is tekintélyed csorbítja a szégyen, hogy hangod megcsuklik fenn a magas cében. Rókánk esértésre tágra tátva száját, cáfolatul tüstént üvöltött egy skálát. De meg kell jegyeznem erről az esetről, hogy a sajt, a fára azért nem esett föl. Második variáció. Fent csücsült a holló, falcsok puszta dőrit, annyi maradt mégis, majd lehúzta csőrit. Lent a rókánál egy jó nagy ementáli, de már falánk gyomra kezdett ellenállni. Hogy látta a hollót, ez a megcsömörlött, még egy sajt, morgott. Vigyel az ördög! Hogy vagyunk? Szólt oda a holló ásítva, s a sajtja lehullott a sejmes pázsitra. Fúj, vidd el! Nyöszörgött undorral a róka, s amit tett, azóta nevezték el róla. Harmadik variáció. Éhesen gubbasztott hollunk a hás ágán, s töprengett az idők változandóságán. Éppen arra kószált a bús, sovány róka, sajtlikat sem evett húshagyó kedd óta. Meglátva a hollót, könnyesen sóhajtott. Mit ér ravasságom, ha neked sincs sajtod? Nincs, felelt a holló. Rég nem ettem sajtot, viszont dalolhatok, hogyha úgy óhajtod. Tudom, kedvedre volt múltkor is az ének. Sajttal, szólt a róka. Így kell a fenének. Negyedik variáció. Fent csücsült a holló a dús házsfa ágán, csőrében trapista hivalkodott sárgán. Jött az éhes róka.
Látta, hogy a helyzet megegyezik azzal, mit Ezópusz jelzett. Szólt hát álnok bájjal. Tollad, ó, be ékes, hogy primadonna légy régen esedékes, és a neved, hallga, hogy leng lágyan, holló. Csak hangod nyikorog, mint egy rozsdás olló. De hiába várta a ravaszdi róka, hogy sajtesőt hullat majd a hollónóta. Mi volt eme nem várt, különleges, ritka, szerény, józan, okos hallgatásnak titka? Nem hajszolt a dicsvágy? Sem nagyzási hóbort? Nem. Az igaz viszont, hogy fehér holló volt. Ötödik variáció. Fenn a hollócsőrben egy szép kicsi kvargli. Gondolta a róka, jó lesz kicsikarni. S bár az Ezópuszi helyzet elé tárult, csak felnézett szótlan. Ácsorgott és bámult. Bámult sóvár szemmel, csendben, pedig tudta, ravasz hízelgéssel könnyen sajthoz jutna. A holló csak várt, várt odafenn a házfán, szeme kérdőn függött mesebeli társán. Miért hallgat a holló? Miért nem szól a róka, holott más a szokás 2000 év óta? A róka néma volt, a holló meg süket. Kérem elnézésüket.